Sziasztok! Új év, új tesztkészülék egy újabb a díjas termék személyében, mely nem más, mint a TCL C825-ös mini LED tévéje. Abból is a 65 szolos verzió látható mögöttem. Két okból is nagyon vártam már ezt a készüléket, egyrészt azért, mert elnyerte a 2021-2022-es év legjobb terméke díjat a Premium LCD TV kategóriában, másrészt a csatorna történetében ez lesz az első mini LED-es teszt. A mini LED-ről röviden annyit kell tudni, hogy jelentős mértékben csökkentették a háttérvilágításhoz használt LED-ek méretét, ezáltal sokkal több helyezhető el belőlük, ezzel lehetővé téve a még több háttérvilágítási zóna használatát. Ez biztosítja a még nagyobb kontrasztarányt, a még mélyebb feketék megjelenítését, valamint a nem kívánatos blooming jelenség csökkentését. Lássuk a TV fő paramétereit. A panel 4K felbontású, natív 120 Hz-es, VA típusú és használja a QLED technológiát. A háttérvilágítás természetesen mini LED. A TV támogatja a HLG, a HDR10, a HDR10+ és a Dolby Vision szabványokat is, a TV hangjáról pedig beépített 2.1 csatornás Onkyo hangfalrendszer gondoskodik. A mai tesztben két dolgot is meg fogunk vizsgálni. Nyilván a fő hangsúly a tesztkészülék tudására fog helyeződni, de tudom, hogy nagyon sokan kíváncsiak vagytok arra, hogy hogyan állja meg a helyét a mini LED technológia az OLED-del szemben, úgyhogy erre is ki fogok térni. Szóval vágjunk is bele! A készülékház szálcsiszolt fém, két oldalt és a fenti részen mindössze 2 mm vastagságú, csak az alsó részen éri el az 1 cm-es szélességet. Képet a panel a szélétől számítva csak 1,4 cm-től ad. A tévé alsó részén található egy 5,5 cm magas hangáteresztő szövettel bevont rész, mely mögött kaptak helyet a hangszórók. Itt kapott helyet az Onkyo felirat és középen az állapotjelző LED, felette pedig a TCL logó. A 30 wattos mélynyomó pedig a tévé hátulján található. A tévé a legvastagabb részén eléri a 76 mm-t. A tévé tetejére csatlakoztatható a mágneses kamera, mely Full HD felbontású, és a segítségével videóhívásokat indíthatunk a Google Duo programban, illetve a beépített médialejátszót vezérelhetjük vele. A következő csatlakozók találhatóak meg a tévén. Egy darab USB 2.0, 100 megabites LAN csatlakozó, 2 darab 2.1-es HDMI csatlakozó, melyek közül az első támogatja az EARC funkciót, továbbá kapunk még 2 darab 2.0-ás HDMI csatlakozót, egy antenna és egy szatellit bemenetet, egy digitális optikai kimenetet, egy CI foglalatot, egy AV bemenetet és egy jack csatlakozót. Vezeték nélküli technológiákból támogatja a Wi-Fi 6-ot és a Bluetooth 5.2-t. A talp téglalap alakú és a készülék aljára középre szerelhető, így a tévé könnyedén elhelyezhető egy kevésbé széles állványon is, ami számomra hatalmas pluszpont, és a legfontosabb, hogy betonstabilan tartja a készüléket. Természetesen falra is szerelhető VESA 400x400-as fali konzol segítségével. Mint ahogy látható, az összeszerelés minősége kifogástalan, nem találhatóak illesztési problémák, rések vagy hézagok, és az anyaghasználatra sem lehet panaszunk, mindenhol minőségi anyagokkal találkozunk. Távirányítóból 2-t kapunk. A nagyobb modellen elérhető minden funkció, ami a multimédiás vezérléshez szükséges. A kisebb modellen pedig a legfontosabb gombok és funkciók találhatóak meg, és itt kapott helyet a mikrofon is, mellyel hanggal vezérelhető a tévé. Fontos különbség a két modell között, hogy a nagyobbik infrás vezérlővel, míg a kisebbik Bluetooth segítségével kommunikál a tévével. Mivel ez a készülék jelenleg a TCL csúcsmodellje, ezért örültem volna, ha legalább az egyik távirányító rendelkezik háttérvilágítással, valamint használhattak volna sima műanyag helyett fémes kialakítást is, ami passzolna a TV prémium kinézetéhez. A rendszer Android 11 TV alapokon nyugszik. A főmenüből érhetőek el az előre telepített alkalmazások, mint a Netflix és a YouTube, valamint a társaik. Lehetőség van új alkalmazások telepítésére és a főképernyőn a sorba rendezésükre is. Természetesen innen elérhető a tévé mindenre kiterjedő beállítása és a bemenetváltás is. Ezek a funkciók külön dedikált gombként megtalálhatók a mellékelt távirányítókon is. Lényegében a főképernyő egy teljes értékű vezérlőpultnak felel meg. A menü könnyen átlátható, rendkívül gyors, responsív, egyszerűen semmiféle kivetnivalót nem találtam benne. A főmenüből érhető el az előre telepített médialejátszó, mellyel sajnos akadtak problémák. A Full HD filmeket gond nélkül lejátsza, viszont a nagyobb bitrátájú és a 4K HDR, valamint Dolby Vision-ös anyagokkal meggyűlik a baja, ugyanis ezek a tartalmak rettentően akadnak rajta, ezáltal nézhetetlen képet kapunk. Szerencsére feltelepíthető a Kodi, ami már jól teszi a dolgát, akadásnak nyoma sincs, viszont egy hiba itt is akad, mégpedig, hogy nem veszi figyelembe a HDR és Dolby Vision metaadatokat. Lehetőségem nyílt egy ugyanilyen tévét kalibrálni az egyik ügyfelemnél, és nála ezek a problémák nem jelentkeztek, a gyári lejátszó tökéletes
tökéletesen működött, minden videóformátumot és hangformátumot támogat. Jó pofa dolog, hogy a beépített média lejátszó kézmozdulatokkal is vezérelhető, a tévé tetejére telepített kamera segítségével. A legjobb minőség elérése érdekében azonban mindenkinek erősen ajánlott egy dedikált média lejátszó beszerzése. A felskálázás minősége nagyon jó, a TV felskálázó algoritmusa jobb képet eredményez, mintha egy média lejátszó tenné azt, még az SD anyagok is szépen mutatnak a képernyőn, legyen szó kis felbontású tévéadásról vagy DVD filmről, a Full HD és 4K anyagok szinte lemásznak a képről. A TV gond nélkül megbirkózik a 24 frame-es anyagokkal, ehhez semmilyen extra beállítást nem igényel. Akit zavar a 24 frame-es anyagoknál a judder jelenség, tehát amikor pásztázó mozgásnál darabosnak tűnik a kép, az bekapcsolhatja a mozgás interpolációs funkciót, mely szépen teszi a dolgát, de közben számolnia kell az interpolációs képhibákkal is. 5-ös beállítás jó kiindulási alapnak. 50 Hz-es és afeletti anyagoknál lehetőség van a mozgás elmosódás csökkentésére. Kikapcsolt mozgás elmosódás csökkentés mellett 300 soros mozgás felbontást kapunk, míg bekapcsolt állapot mellett ez 1080 sor és akár még több is lehet. A BFI bekapcsolását, mely ennél a készüléknél a LED mozgástörlés funkció nevet kapta, nem ajánlom használni, ugyanis jelentősen csökkenti a fényerőt, de közben semmilyen pozitív hatása nincs a mozgás megjelenítésre. HDR és Dolby Vision filmek esetén mindenképpen a kikapcsolt állapota a helyes beállítás. Körülbelül 35-45 foknál vehető először észre a színek fakulása és a kontraszt csökkenése. A betekintési szög egyébként 178 fok, normális nézési körülmények között nem kell ezzel számolni. Tükröződés. Ugyan a képernyő kapott egy speciális réteget, mely csökkenti a tükröződést, de sajnos a képernyő tükröződésével még így is kénytelenek vagyunk jelentős mértékben számolni, elsősorban nappali fény mellett sötét jeleneteknél fog problémát okozni, ezért a legjobb élmény elérése érdekében érdemes a szobát sötétíteni és a fényforrásokat lekapcsolni. A paneluniformitást tekintve meglehetősen rosszul teljesít a készülék, 100 pontból mindössze csak 48 pontot ért el. A 48-as érték úgy jött ki, hogy 25 darab zónán történik a mérés, 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. Kétféle hibaértékkel dolgozok, a pirossal megjelölt mérési értékeknél 1 pont, míg a narancssárgával megjelölt értékeknél fél pont kerül levonásra. A zölddel jelölt értékeknél nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. Érdekesség, hogy valós tartalmak esetén nem igazán látható a paneluniformitásbeli probléma, csak a kép alsó harmadában vehető szemmel észre az eltérés, mégpedig sárgás elszíneződés mellett. Mint ahogy már említettem, lehetőségem volt kalibrálni egy ugyanilyen modellt, igazott paneluniformitás mérésre nem volt lehetőségem, de szemmel láthatóan az adott modell sokkal jobb volt ebből a szempontból. Mivel ez egy tesztkészülék, érdemes szem előtt tartani, hogy sokszor volt már összeszerelve, szétszedve és mozgatva, ezért valószínűleg ez okozza a nagy eltérést. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2021-es szoftverét használtam. A TV a jövőben támogatni fogja a hardveres szintű 3D LUT kalibrációt is. A gyári képmódok közül a legszínhelyesebb képet egyértelműen a mozi képmód adja. Ezúttal sajnos nem sikerült túl jól a gyári kalibráció. Az átlagos delta E eltérés 7,4, míg a maximális 14,7 lett. A gamma görbe-S alakú, ezáltal a sötét részletek elvesztését okozza. Színeket tekintve kissé alul szaturált az összkép, a magas delta E eltérést elsősorban a színek fényereje okozza. Az átlagos delta E 4,3, a maximális 14,7 lett. HDR jel esetén szintén a mozi képmód a legoptimálisabb, a készülék hasonlóan teljesít, mint SDR források esetében, viszont az EOTF görbe szépen követi a referencia görbét. Az átlagos delta eltérés 7,4, míg a maximális 14,4 lett. Színeket tekintve viszont sokkal jobb az összkép, mind a P3 és mind BT2020 szintér esetében az átlagos delta eltérés 3,6 lett, ami egészen jó eredmény. Dolby Vision esetében nagyon hasonló eredményt kapunk, mint HDR esetében. A szürke skálát tekintve szinte 1:1 megegyezik a HDR mérési eredményekkel, viszont az EOTF görben 40% luminancia szintig a referencia alatt fut, ezáltal sötétebb képet eredményezve. 20 pontos fehér egyensúly kalibrálás után a szürke skálát és a gamma görbét tekintve megdöbbentően jó eredményeket kapunk, ami abszolút referencia szintet eredményez. Az átlagos delta eltérés 0,2, míg a maximális 1 lett.
A gamma görbe pontosan követi a 2.4-es referenciaértékeket, ez brutálisan jó eredmény, úgyhogy ismét jár a taps a TCL-nek. Az átlagos színhőmérséklet 6514 Kelvin lett. Színeknél is sikerült hatalmasat javítani az értékeken, az átlagos delta eltérés 1,9 lett, a maximális pedig 4,2, és ez az eltérés elsősorban a kék színt érinti. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintán néztem meg a készülék tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok és a zöld, valamint a kék szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta eltérés ebben az esetben 2,1 lett, ami egész jó eredmény, a maximális eltérés pedig 6,6, ami elsősorban a kék, a sárga és piros színek hibáiban érhető tetten. Kalibrálás után HDR forrás esetén is rengeteget javult a színhelyesség, a roll-off pontig, ami 75%-nál következik be, elszíneződésmentes szürke skálát kapunk, viszont e fölött a hideg színhőmérséklet dominál, amit nem sikerült kijavítani, de ekkora fényerő mellett már erre nem igazán érzékeny a szem. Az EOTF görbe is még pontosabban követi a referencia görbét, ezáltal nagyon meggyőző HDR képet kapunk. Kalibrálás után BT2020 konténerben vizsgálva a DCI P3 színhelyesség jónak számít, az átlagos eltérés 1,5 lett, egyedül a 100%-os szín szaturációnál emelkedik meg a delta érték 5 körülire, a zöld és sárga szín esetében. BT2020 színteret vizsgálva is nagyon elégedettek lehetünk az eredménnyel, 80%-os szín szaturációig, bőven 2 alatt mozog a delta E eltérés. A kritikus színeket tartalmazó színellenőrző minta esetében nagyon jó eredményt kapunk, az átlagos delta E 1,56 lett, míg a maximális 7,68, de ezt a maximális eltérést csak a 100% fényerejű fehér okozza. Kalibrálás után Dolby Vision esetében szinte ugyanazt az eredményt kapjuk, mint HDR kalibráció során. Az EOTF görbét is sikerült meglehetősen közel hozni a referenciához, ezáltal megszüntetve a sötét részletek elvesztését és kijavítva a 40%-os luminancia szintig az alacsony fényerőt is. Analízis. Bekapcsolt lokál dimming mellett az on-off kontrasztarány lényegében végtelen lett, kikapcsolt lokál dimming mellett viszont a VA panelekre jellemző 4601 körüli értékeket kapunk. Mivel a mini LED technológia nagy előnye a megnövekedett kontrasztarány és a mély feketék megjelenítése, ezért, hogy részletes képet kapjunk a tévé valós kontrasztarányáról, rengeteg mérést végeztem különböző ADL tesztábrákon. Az ADL a képernyő átlagos fényerejét jelenti. A következő mérések a lokál dimming magas beállítása mellett készültek, ugyanis ez a beállítás adja a legjobb képet. Az ANSI kontraszt 10.600/1-hez lett. 20%-os ADL mellett, tehát amikor a kép átlagos fényereje 20%, szintén 10.000/1 körüli értékeket kapunk. 10%-os ADL mellett a kontrasztarány már 21.000/1-hez, 5%-os ADL mellett pedig 385.000/1-hez, míg 2%-os ADL esetén 391.000/1-hez lett. Tehát minél sötétebb az adott jelenet, annál kontrasztosabb képet kapunk, ez rendkívül jól jön a sötétben vagy az űrben játszódó filmeknél. Ezeknél a jeleneteknél már olyan érzésünk lehet, mintha OLED képernyőt néznénk. Eddig ilyen mély feketék megjelenítésére és ekkora kontrasztarány elérésére nem voltak képesek az LCD tévék, tehát rendkívül jól érezhető a mini LED technológia által nyújtott fejlődés. Kalibrálás után a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség mellett 894 nit lett, melyet hosszú időn át is betonstabilan tart a készülék. Érdekesség, hogy a panel a csúcs fényerejét 20%-os képernyő lefedettség mellett éri el, ami egészen pontosan 1060 nit. A DCI P3 szintér lefedettség UV térben mérve 96%, a BT2020 szintér lefedettség UV térben mérve 81,5% lett. A háttérvilágítás 160 darab zónára van osztva a 65 szolos modell esetében, míg az 55 szolos modell esetében 128 darab zónát kapunk. A lokál dimming algoritmus nagyon meggyőzően teszi a dolgát, valós tartalmak esetén blooming alig-alig tapasztalható, legyen szó akár csillagos égboltról, vagy a visszatérő ezen jelenetéről, vagy fekete háttér előtt fehér feliratról, gyakorlatilag blooming nézési távolságból nem vehető észre. Természetesen erre kiegyezett tesztábrákkal jócskán láthatóvá tehető, de még mindig sokkal jobb a helyzet, mint sok más tévé esetében. Egyedül a zónák reakció ideje lehetne gyorsabb, azoknál a jeleneteknél, amikor sötét jelenetet hirtelen követ egy világos jelenet,
Ott észrevehető, hogy beletelik pár tized másodpercbe, míg a zónák alkalmazkodnak az új szituációhoz. Világos jelenetből sötétbe áttérve nem tapasztaltam késést. A mini LED-nek és a lokál dimmingnek hála sötét jeleneteknél nagyon mély feketéket és nagyon magas kontrasztarányt kapunk, és mindezt úgy, hogy megfelelő beállítások mellett Black Crash nem tapasztalható, tehát a tévé megőrzi a legapróbb sötét részleteket is, egészen megdöbbentő dinamikájú képet eredményezve. Color bending valós tartalmak esetén nagyon ritkán tapasztalható, és inkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Ha szeretnénk csökkenteni ezt a jelenséget, akkor megtehetjük a sima átmenet funkció magas beállításával. Ellentétben a C728-as készülékkel itt a sima átmenet funkció használata nem okoz képhibákat, viszont a finom színátmenetek elvesztésével továbbra is számolnunk kell. 4000 nitre masterelt filmek esetén nagyon hasonló tone mapping algoritmust használ a készülék, mint 1000 nit esetében, ezzel maximalizálva a kép dinamikáját, körülbelül 1100 nitig őrzi meg a részleteket. Mozimód esetén Full HD és 4K felbontást vizsgálva 131,5 millisekundum az input lag, a válaszidő 76,4 millisekundum, a teljes válasz pedig 207,9 millisekundum lett. Bekapcsolt lokál dimming mellett Game módban Full HD és 4K felbontás esetén 18,7 millisekundum az input lag, a válaszidő 79,5 millisekundum, a teljes válasz 98,2 millisekundum. Kikapcsolt lokál dimming mellett pedig az input lag 16,1 millisekundum, a válaszidő 14,4 millisekundum, a teljes válasz pedig 30,5 millisekundum. Bekapcsolt és kikapcsolt lokál dimming között input lag tekintetében szinte nincs különbség, viszont a panel válaszideje bekapcsolt lokál dimming mellett körülbelül 60 millisekundummal megnő. A készüléken található 2 darab 2.1-es HDMI csatlakozónak hála támogatja a 4K felbontást 120 Hz mellett, továbbá az élelelem funkciót, tehát az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk, és a VRR-t változó frissítési frekvenciát is, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. Továbbá az AMD FreeSync technológia is támogatott. 120 Hz mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080 soros vertikális felbontást, mint más márkák esetében, amik MediaTek chippel vannak szerelve. Konzolok esetében a legpontosabb HDR visszaadás érdekében engedélyezzük a Game módot és kapcsoljuk ki a dinamikus tone mapping funkciót, ezáltal automatikusan bekapcsolásra kerül a HGIG opció, amit viszont külön a menüben nem találunk meg. PS4 és PS5 esetében a legjobb HDR élmény elérése érdekében a konzol menüjében állítsuk be a HDR fényerőt, ehhez a nullás szinthez képest 15 kattintásra lesz szükségünk a maximális fényerőképernyőn és 1 kattintásra a fekete szint beállításnál. Az alacsony input lagnak köszönhetően nagyon gördülékeny az élmény, úgyhogy tökéletes választás a tévé a gamerek számára, még bekapcsolt lokál dimming mellett is. PC módba kapcsolva a készülék teljes értékű monitorként használható, ugyanis gond nélkül támogatja a teljes kroma átvitelt. Következzen egy felvétel arról, hogy milyen minőségű hangot kapunk a tévétől. Összegezve az eddigieket, sikerült hatalmas ugrást tenni képminőség terén az LCD technológiában. Ennyire dinamikus kontrasztos kép eddig LCD tévék esetében nem volt tapasztalható, sikerült jól megközelíteni az OLED-ek által nyújtott dinamikus képet, sőt néhány tekintetben a mini LED technológia túl is szárnyalja azt, ilyen például a képernyő területét teljes egészében lefedő tartalmak esetén a csúcsfényerő, ami az OLED tévéknél tapasztalható érték akár 5-6 szorosa is lehet. Sötét jelenetek esetében hatalmasat javult a fekete szint, itt tényleg nagyon közel kerültünk az OLED-ek által nyújtott fekete szinthez és kontraszthoz. A lokál dimming algoritmus nagyon meggyőzően teszi a dolgát, valós tartalmak mellett lényegében blooming nem tapasztalható. A képminőség is pazar, és az OLED-ekkel ellentétben a beégéstől sem kell tartani, valamint a nagy fényerőnek hála, nappal világos helyiségben is jól használható a tévé. A beépített hangszóró minősége egyszerűen kifogástalan, komolyan mondom, tátva maradt a szám, amikor legelőször meghallottam a tévé hangját.
A gyári kalibráció minősége lehetne jobb is, de a legtöbb felhasználó számára ez így is megfelelő lesz. Sajnos azonban szoftveres hibák előfordulhatnak, amik elsősorban a média lejátszó funkcionalitását érintik, de ezeken egy jövőbeli firmware frissítés könnyen tud segíteni. Szóval, ha jelenleg nekem kellene tévét vásárolnom, és az LCD technológiára esne a választásom, teljesen biztos, hogy csak is mini LED technológiában gondolkodnék. Ne felejtsetek el feliratkozni!